megindulunk a következő napra. 380 kilométer a mai táv, de ez nagyon-nagyon, ez sűrű program lesz, és itt lesz majd olyan a hajókázás után, hogy majd egy kicsi választási lehetőséget adok, mert elég sok mindent meg lehet nézni, és mindenre nincs idő, de ami jobban érdekel. Egy helyen biztos meg fogunk állni, az utolsónak épített fűtetős templom, ami egy nagyon-nagyon szép darab, és azt mindenképpen meg fogjuk nézni, és utána lesz majd még, én szeretnék még egy helyen megállni, mert ott nagyon sok látnivaló van, és ezt majd ti eldöntitek közös, hogy melyik az, amelyik a legjobb lenne. Minden, igen. Ezt a fekete homokos, veszélyes partszakaszt is. Igen, és lesz a mai programban egy vízesés is. Az a vízesés, ami mögé, hát aki akar, be tud sétálni, de oda kell az esőkabát. Mert azért azt szárazon nem lehet megúszni ezt a sétát. Ahogy beszéltünk is az elején, a déli rész amúgy is sűrűbben lakott. Itt például nem beszélhetünk olyan nagyon-nagyon kemény térről, meg nagyon sok hóról. Itt nagyon ritkán esik, vagy esik a hó, de nem marad meg olyan nagyon, itt inkább jeges, havas szokott lenni az út, de nem jelent ez a több méteres hó, mint mondjuk az északi részen. Meg itt általában 0 fok fölött van a hőmérséklete, itt nincsen nagyon hideg. Itt lenne ezen a részen. Itt sokszor télen is még inkább eső van. Vagy az, hogy leesik, ami otthon is jellemző, hogy leesik a hó, és akkor mit tudom, már napközben van melegebb van, akkor eső esik, és ilyen latyakos. Kásás, igen. Hosszú hétvégében is beleillesztik azt, hogy elvezetnek ide, egy éjszakát itt töltenek, mi megcsinálják ezt a programot, és vissza Reykjavikba.
gyönyörű ez a látvány, az biztos. Lenézed, teljesen le is ér az ártérbe a Gleccser. Ez elképesztően gyönyörű része. Mondhatom azt is, hogy a világnak. Ez itt az egyik leglátványosabb része, ahol leszakad ugye a Gleccserből a jég, és szépen lassan úszik be. Én már láttam olyat is Akureirinél, hogy a Grönlandról leszakadt jégtábla elérte a mi fjordunkat, és ott láttunk jéghegyet. Igen, hát addigra, mire hozzánk ért, azért már nem volt olyan óriás, de amikor elindult, akkor biztos, hogy egy komoly. Igen. Azt mondja, hogy akkor ide megpróbálunk valami.
Yeah, so your guide is going to translate it to Hungarian. Unfortunately, I don't speak Hungarian. So, you know, guys, how old is this piece of ice? Any idea? How old is it? Ez egy mennyi idős ez az egész terület? Valakinek? 10,000. Oh, that's less. That's over 1,000 years old piece of ice. But still, it's older than we are together here. But the lagoon is not that old. The lagoon is just 80 years old. 80 éves maga a laguna. It means that between years 1930 and 1940, the Vatnajökull Glacier, over there behind this huge iceberg, you can see Tonga Vatnajökull, that a part belongs to Vatnajökull. Those were the bridges now, and the bridges on the other side. The last 8 years, the glacier gets smaller, it melts, and it moves back into land up to 300 meters a year. That's like 900 feet. But still, Vatnajökull is the biggest glacier in Europe, and it covers 8% of Iceland. This part of a glacier where all of those icebergs break up, unfortunately, is the fastest melting and retreating in Iceland as well. 50 kilometers away from here to the west, there's the highest top of Iceland, Hvannadalsjökull, which is 2,110 meters high. But under the glacier is the deepest point of Iceland, 300 meters below sea level. 300 méter, vagy miért pont az 300 méterre van a tengerszint alatt, a legmagasabb pontja Izlandnak 50 kilométerben, innen az 2180 méter körül. The lagoon is the biggest in Iceland and it's 26 square kilometers large. 26 négyzetkilométer az egész területe. You're probably wondering, guys, how do you get all of those icebergs around here? The water temperature here is between 3 to 5 Celsius degrees, and additionally we have 50% salt water influences from the ocean and 50% fresh melting glacier water. Óceánból jön be ugye a sós víz, és kb. 50-50%-ban van friss víz a Gleccserből, és a sós víz az óceánból. However, everything here melts quite fast, and those icebergs broke off from the glacier edge and they drift up to the ocean. We can see only 10% of icebergs outside of the water. 90% is under the water, and some of them can even touch the ground. 10%-át látjuk csak ezeket a jégdaraboknak, a többi az víz alatt, és az előbb veszélyes, és ezért is vannak ezek a kishajók. And you have to imagine how huge are they, because here is up to 100 meters deep. That's like 300 feet. 100 méter mély is lehet ez a... Ugye el lehet képzelni, milyen óriás darabok ezek, amiket látunk. És elég nehéz megjósolni, hogy ez most egy kis jöldög. The blue color of the ice, it's kind of optical illusion because water or the ice can absorb all colors of the rainbow except the blue or light green. And the blue color is reflected to us, like from the mirror. Optikai feloldás, azért látjuk kéknek. But some of them are white, as the blue color is not that deep. They just float on the water for a longer time. They got some micro cracks in it, they get some air and oxygen. And the blue color can pass through the air, and there is not that much blue color reflected to us anymore. But the blue color is absorbed by the air inside. Kipréseli az oxigént a hóból. Black color is kind of sand mixed with volcanic ash after volcanic eruption, and there are some stones or rocks as well. So that's everything with a glacier left in the ice. A lagoon freezes over in the winter time. Usually it should be frozen every winter, but as you probably noticed, the weather in Iceland changes quite fast. And for example, last winter wasn't that heavy, it wasn't cold enough, and the lagoon didn't freeze over. Azt mondjuk általában ez be van fagyva télen, de most az elmúlt 2 évben nem volt olyan kemény hideg, és voltak részek, amik nem fagytak. But in 2001 it got frozen completely for a longer time while they were filming James Bond movie. Do you know guys James Bond? 2001-ben, amikor a James Bond filmet csinálták itt, akkor egy elég kemény tél volt, és akkor egy elég hosszú időre be volt fagyva. They built a huge floodgate under the bridge with warmer and salty ocean water, and after 2 weeks everything got completely frozen. Then they could drive Aston Martin or Jaguar cars on the surface of the ice. Szóval mindenféle autót tudtak
egész stáb, meg minden rá tudtak jönni. But the most important thing in James Bond movie, it was James Bond Die Another Day from 2001, is that you can see there how fast the glacier melts, how fast it retreats, because in 2001 we had 3 kilometers more of a glacier. That's like 2 miles. 2001-ben még 3 kilométerrel beljebb volt a Gleccser, és ahogy mondta is, ilyen állandóan megy beljebb, hogy ezt el lehet képzelni, hogy akkor azért milyen változás történt csak ebbe a 16 évben. But after 100 years, we're going to have just a huge fjord, 21 kilometers deep into the land, but we're not sure if we're going to have this part of a glacier where all of those icebergs break off. Úgy kb. 100 év múlva egy 21 kilométeres fjord lesz majd itt, de hát nyilván ez még majd változhat, nem tudják pontosan, hogy ez kinézni. And that's a proof for global warming and for changing climate here in Iceland and all around the world. We have some animals living here. We have a seal. Usually you can see a seal closer to the land, so in between icebergs. And it's really good to go for a short walk along the lagoon shore, and maybe we're gonna find some. Okay, I think that will be all for me. My hands are freezing a little bit. That's quite cold piece of ice. I'm gonna give it to you guys to take a picture of it, to hold it, and after I'm gonna chop it to smaller pieces to taste that. Azt mondja, hogy most egy kicsit odaadja nekünk egy 10 darabot, mindenki megnézheti, és utána majd Na picikém, jaj, aranycsillagom. Nézd ki a part felé. Na, néztek engem? Figyeltek engem? Jaj, de jó lenne, kimenne. Nem megy.
kifutott a tej, úgy néz ki. Igen.
most bele is jöttünk, itt van valami vulkánikus, valami láva maradvány. Szép lehet ott benne az a kanyarban, hogy jön ki a víz. Látjátok, itt tulajdonképpen 2-3 kilométerenként van egy beágazó, ahol valami természeti szépséget meg lehet állni és kicsit jobban megnézni, vagy elkölteni az ebédet. Annak az 1700-as évek közepén történt vulkánkitörésnek a láva maradványa, ami 2 évre megváltoztatta a nyári meg a téli időjárást. Az elkövetkezendő 2 évben. Azért az nem volt olyan nagyon régen, mert ha vulkánokról beszélünk, még viszonylag sok kis fekete rész áll ki, nem lepte be teljesen a fő meg a moha.
A fő attrakció az egy kicsit arrébb van, még azt mondja a GPS, hogy 10 km, ott van fenn egy kis templom. Mi ide tulajdonképpen a strand részén jöttünk a Fekete homokért. Kell a napsütés, akkor rálát ugye az ember a tengerre. Az egy napos délutánon, az egy jó. Itt egy golfpálya is van, azt nem tudom, észrevettétek el, ott az egyik jó. Meg csinálva szépen. Tudásnak be a követ. Hát ez egy életveszélyes golfpálya. Hogyan sem.